Jobbjánát elhagyva rátértünk az A1-es autópályára. Egyszer ezen a szakaszon voltam már, mikor Bledre utaztunk, akkor ugyanilyen beállt forgalom volt végig ezen az út szakaszon egy 10-15 km hosszan. Sajnos ez most is így történt, úgyhogy nagyon lassan tudtunk csak haladni. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. 30 km az olasz határ, úgy gondoltuk, hogy itt azért gyorsan egy tankolást megejtünk, mert itt 1,7 euró volt az üzemanyag, úgyhogy az olcsó benzinbüfőt tankoltuk még a motorokat. A szlovén-olasz határ zökkenőmentesen zajlott, úgyhogy gurultunk tovább a hőségbe, a kánikulába. És vártuk azt, hogy a fizetős kapurendszer majd kifog-e rajtunk. Átértünk olaszba, a hőmérséklet az 35,5 fok, így menetszéllel, megmelegedett az idő kellemesen. Előtte a benzinkúton a ruhámat azt megnedvesítettem, fölvettem magamra a hűtőmellényt, majd elfelejtettem, erről fogok is mindjárt mesélni. Sztori a következő. Hónap után indul a túra, amit már most láttok ugye a filmben. Elindultunk, és előtte most pénteket írunk. Azon gondolkoztam, hogy ezzel a nagy hőséggel, kánikulára való tekintettel hogy tudnám könnyíteni ezt a motorozást. Előtte is nézegettem én már ezt a terméket. Hozzáteszem, semmiféle szponzoráció nincsen. A lényeg az, hogy beszaladtam a Shoxba, és kiválasztottam magamnak ezt a Magna Dry Cooling Vest Evo nevű mellényt, ami elvileg úgy működik, mindjárt ki is fogom csomagolni, hogy vizet beleöntünk, és a menet széltől szépen ez kifele párolog, a belseje elvileg nem, a testet fele, hanem kívülről, és elvileg hűtést fog biztosítani. Na majd ez kiderül, és akkor az útra visszatérve ezt majd akkor látni is fogjátok, hogy ez működik-e. Van benne egy ilyen kis használati utasítás, egy ilyen mosózsák, amivel mosni lehet, és a dolog az így néz ki. Hátul itt van egy ilyen vízbe töltő tartálya, kis gumirozott. Elvileg bele kell önteni a vizet, szépen ezt elosztatod, kitapicskolod belőle, fölcsavarod, kinyomod a levegőt, elvileg ennyi. A lényeg az, azt mondta a srác, hogy technikai pólóra kell fölvenni, nem pamutra. Gondolom hát így is tiszta víz lesz tőle, úgyhogy jobb, hogyha nem. Fogod, becsatolod. Egyébként a viselete nagyon kényelmes és nagyon frankó, hát most jól nézek így rövidgatjával biztos benne, de nem is az a lényeg. Kényelmes, testhez álló. Én azt gondolom, hogy jó, de ezt majd a videóban már látni fogjátok, és a véleményem ott elmondom. Visszaérve a túráról, azt tudom mondani, hogy a termék működött. Talán egy dologért nem működött nálam, és ez nem a hűtőmellének a hibája, túl nagy a motoromnak a szélvédelme. Úgyhogy azt tudom ajánlani, ha valaki ilyenbe gondolkozik, Nakeden kisebb szélvédelemben rendelkező motornál szerintem tök jól működik a dolog. Nálam is úgy működött, hogy ugye farmer ruhába mentem a túrára, nem is volt más nálam nagyon. És a farmer ruhát lehúztam, azt pleximet teljes mértékben leengedtem, és így kapott a mellkasom szelet, meg így kapott a hűtő mellény is szelet, és azt mondom, hogy akkor működött. De viszont nálam is ez ilyen 70-80-as tempóig nem nagyon érzékeltem, viszont a fölött ilyen 100-as tempó fölött, autópálya tempónál tök jól működött. Ugye a városban, ha valakinek nagyobb a plexi-el leengedi, akkor azt mondom, hogy van egy pici hűtés, de nem akkora, mint mondjuk egy nagyobb sebességű tempónál, ahol igazán jön be a szél, akár a turbulens levegő, és akkor működött a dolog. Úgyhogy a 40-42 fokos túra alatt én azt gondolom, hogy ez jó használt ötte, úgyhogy érdemes volt megvenni. Ha valakinek tetszik ez a mellény, nézzétek meg esetleg a Shoxba, én ott vásároltam. Szerintem árérték arányban, amit tud, én azt gondolom, hogy ez tök jó termék. Úgyhogy a farmer jacket is, meg a farmer kabátot is, vagy farmer nadrágot is bevizeztem, de szerintem egy 15 perc alatt megszáradt az egész teljesen. Introdurre il denaro o la tessera. Arrivederci. Arrivederci. Ugyanoda kell a kártyát nyomni, ahova a tikettől.
Azaz, pihenjetek. Még jó, hogy nincs meleg. Sok pályaszakasz után aztán következett egy 150 km a szállásig olyan útszakasz, ami már élvezhető volt, és szerettük, mert gyönyörű tájakon motoroztunk keresztül. Volt nálam GPS, mert én mindig használom, de azért volt egy-két körforgalom, amikor nem jó irányba szaladtam ki, és vissza kellett fordulni. Aztán a forróságból mögé elértünk a 29 fokba. Közben az eső is elkezdett csapkodni, ott szemben meg azért látszott, hogy elég keményen valami készül. Az elébb még villámlás is láttunk, úgyhogy lehet, hogy mindjárt az esőruhát föl kell venni. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Utána pedig elértünk San Zeno környékére, ahol a szállásunk volt egy hétig. Itt erre már az volt, amikor a látvány önmagáért beszélt. I wish I knew how much I missed. Majd a kis falun átvágtatva megérkeztünk a szállásunkra. Megérkeztünk a szállásra, és el is foglaltuk. Igaz, hogy most előtte nem mutattam be, de majd utána a többiek kicsit összeszedik magukat, akkor bemutatom azt is. A lényeg az, ez az épület, egy apartman rész, tulajdonképpen egy szoba, ott fönt, ahol a törölközők ki vannak terítve, az a mi részünk, erre egész oda hátra volt a fürdőszoba, két teljesen vállalható hálófülkével, motorokat ide leparkoltuk a ház elé, a hölgy azt mondta, hogy oda szépen be lehet egyébként vinni a két épület közé. Az útunk az nagyon jó volt, volt benne egy pici kis esőzés, volt egy kis meleg, olyan 40-42 fokos meleg. Érkeztünk, most elmegyünk valami boltot keresni, a konyha egyébként jól felszerelt az épületbe, és az ásó volt veszélyes, mert négyünknek 200 000 forintja, 530-40 euró körül volt a szállás az egy hétre. Úgyhogy mindjárt megmutatom fönt is, és akkor gyerünk a boltba vacsoráért. A rendszer úgy működött, a hölgyel nem találkoztam, úgynevezett ilyen kulcsos apartman. Itt ebben a dobozban volt egy lehúzó, ott volt egy ilyen számsor benne, amit be kellett pötyögni, azt elküldte nekem a csaj, benne volt a kulcs, és akkor teljes mértékben bejutottunk a lépcsőházba. Egyébként ez egy rendes társasházi lakás, és itt fönt az emeleten volt az apartman. Meg is találtak ide ki van. Lakásba beérve fogad minket egy gyönyörű szép kis komód tévével, egy jó nagy nappali. Itt a nappaliból kijövünk, itt van egy kis terasz, panoráma az nem rossz, motorok ott lent vannak. Tényleg még egyszer mondom, hogy a konyha nagyon jó felszerelt, tele van mindennel. Van egy kis fürdőnk, mosógép, minden működik is. Itt van egy hálószoba, két különálló ágya, ahol mi vagyunk, itt meg egy francia ágy. A kupit ne nézzétek, mert már most szétdobáltunk, utána csinálom a videót, úgyhogy ennyi.